Álomszép otthon? Velünk gyerekjáték. S+C Studio Kft. Szexárd. www.s+cstudio.hu. Az állat égett el Bátaszéken, villámcsapás okozhatta a tragédiát. Fejlesztés, végéhez közeledik az évtized árvízvédelmi beruházása. Városnapja, idén is átadták Szexárd kitüntető címeit. Sokszínűség és hagyományőrzés, idén is megrendezik a bátaszéki bornapokat szeptember elején. A Tolnatáj Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Villám csapott egy bátaszéki szénatároló tetejében még vasárnap hajnalban, a tároló és a mellette levő kecske akkor is leégett, 200 kecske pusztult el, az épületet egy fiatal vállalkozó bérelte, akinek 5 évi munkája veszett oda negyed óra alatt. Az önkormányzat felajánlotta a segítségét. Így néz ki a szénatároló és a melléképület Bátaszéken, ahová még vasárnap hajnalban csapott le a villám, akkor a feszültség keletkezett, hogy a fémtetők is meggörbültek. A szomszéd férfi lett figyelmes a tűzre, ő értesítette a tűzoltókat és a tulajdonost. Arra ébredtünk, hogy egy nagy durranás volt, és hát nappali ablakba befutottam, és akkor láttam, hogy lángol az egész épület. A környező településekről 20 tűzoltó érkezett, és 4 vízsugárral próbálták eloltani a tüzet. Vasárnap hajnal 1 óra 4 perckor kaptuk a bejelentést, miszerint egy mezőgazdasági épületben tűz ütött ki benne élő állatokkal. Itt korábban egyébként egy olyan jellegű mezőgazdasági épület volt, ami lapos tetős, féltetős, gerendából készített épület. A tulajdonos percek alatt a helyszínre érkezett, de már semmit sem tehetett. A tűzben alig negyed óra alatt minden megsemmisült, és csak nem 200 kecske is elpusztult. Csak egy szarvasmarha és a borja, illetve ez a kismacska élte túl a 8 méter magas lángokat. Szinte mindene oda lett. Amilyen gyorsan tudtam, 10 perc leforgás, de akkor már késő volt. Nem tudtam szóhoz jutni, és 2 napig körülbelül a soktól fel se fogtam, hogy mi történt valójában. A vállalkozó a kecsketartás mellett többek között kézműves tejtermékeket is készített, most a megélhetését vesztette el. Az elpusztult állatok tetemének elszállításában az önkormányzat is segítséget ajánlott. Első lépésben abban szeretnénk segítséget nyújtani, hogy az állati hullák elszállítása minél gyorsabban megtörténjen, tekintettel arra, hogy hála Jóistennek ismételten jó meleg idő van. Tehát nem szeretnénk semmilyen járványt itt a környéken, tehát ebben megpróbálunk segíteni, ha szükséges a költségeket megelőlegezni. A kád eszméi értéke is hatalmas, hiszen komoly genetikai állománnyal rendelkezett a 200 kecske. Egyes értesülések szerint gömbvillám okozta a tüzet, ezt azonban a tűzszakértő egyelőre még nem állapította meg. A kár több millió forint. A fiatal vállalkozó azonban nem számít kára megtérítésére. Kiderült ugyanis, hogy a bérelt épületnek nem volt biztosítása, de ha lett is volna, gömbvillámra, amely egy átlagos villámcsapásnál hosszabb ideig okoz elektromos zavart, jelenleg nem is lehet biztosítást kötni. Végéhez közeledik az elmúlt évtized legjelentősebb hazai vízügyi fejlesztése. A 12 milliárd forintból 2016-ban megkezdett beruházás sorozat keretében olyan lokális a Duna egy-egy rövidebb szakaszára jellemző problémákat oldottak meg a szakemberek, amik együttesen akár milliárdos károkat is okozhattak egy komolyabb áradás idején. Még látszanak a munka nyomai a Sió-Szekszárd-Palánki szakaszánál. Tolna megyében Simontornya és Báta között a Sió és a Duna medrének 17 pontján végeztek védvonal megerősítési munkálatokat a vízügy szakemberei a 12 milliárd forintból megvalósuló országos beruházás sorozat részeként. Adott helyen egy kilométer hosszú is lehet, mondjuk rossz minőségű a töltéstest, vagy egy pont lehet, egy volt buzgár, amit fel kell számolni, tehát többféle beavatkozási lehetőség van, de erről pontos kimutatásunk van, és ezt mérlegeljük, hogy melyek a legfontosabbak. A 2016-ban indult fejlesztéseknek köszönhetően a szakemberek azt várják, hogy elkerülhetőek lesznek az akár milliárdos károkat is okozni képes áradások. Nem lesznek kiszámíthatatlan jelenségek, mert van továbbra is szükség lesz a homokzsákra, de mondjuk nem másfél méter magas gátat kell építeni, hanem csak 50 centit, ez nagyon nem mindegy egy védekezés szűk ideje alatt. A most folyó munkák a tervek szerint októberre fejeződnek be.
Országszerte 7 projekt alapján 110, egyenként 0,5 megawatt teljesítményt nem meghaladó naperőművet épít az idén uniós társfinanszírozással az MVM Magyar Villamosművek ZRT tagvállalata, az MVM Hungarovin Kft. Az E.ON dél-dunántúli áramhálózati ZRT területén 37 kiserőmű épül 6,8 milliárd forintból, többek között Bonyhádon, Iregszemcsén, Pakson, Tamásiban és Pécsen is létrehoznak ilyen berendezést. Ezek összesen annyi energiát termelnek majd, ami évente közel 6000 háztartás szükségletét fedezheti, és 15 000 tonnával mérsékelheti a széndioxid kibocsátást. Lecserélte a rendszámot autóján egy nagyszokói férfi, mert a kocsinak nem volt érvényes műszaki engedélye. A 42 éves férfit balszerencséjére Bonyhádon ellenőrizték a rendőrök, és észrevették, hogy az a rendszám egy másik, ugyanolyan típusú autó hatósági jelzése. A férfit a rendőrök gyanúsítottként hallgatták ki, aki részletes beismerő vallomást tett. A város napja alkalmából megtartott ünnepi közgyűlésen idén is átadták Szekszárd kitüntető címeit. Pro Urbe elismerést vehetett át Bacsmai László, a város korábbi katolikus esperese, aki, mint az ünnepi köszöntőben elhangzott, Szekszárdon végzett szolgálata alatt a személyes kapcsolatokra végig nagy hangsúlyt fektetett. Az első városi képviselőtestület 113 évvel ezelőtti megalakulására emlékezve augusztus 29-e immár a városnapja. Az ünnepi közgyűlésen a polgármester felidézve a város történetét elmondta, büszkék lehetnek az eddig elért eredményekre, valamint a jelenre is, hiszen, mint fogalmazott, Szekszárd 2018-ban az élő és alkotó megtartó közösségek hálózata. A legfontosabb megtartó közösség mégis és mindenkor a család marad. Régi szekszári családnevek, békés családi ünnepek, szakmai, gazdasági tradíciók ennek megmondhatói. Öröm ma látni olyan családi gazdaságokat, vállalkozásokat, ahol már a sokadik generáció folytatja az elődök tevékenységét. Az ünnepi közgyűlésen Pro Urbe címet adományoztak a Szekszárdon végzett szolgálata alatt a személyes kapcsolatokra nagy hangsúlyt fektető Bacsmai László katolikus esperesnek. Hatan kaptak közjóért díjat, két cég pedig a szekszárdi javáért kitüntető címet vehette át a városért kifejtett tevékenységük elismeréseként. Ketten kaptak az önkormányzati dolgozóknak adható Hírling Ádám kitüntető díjat, és a német nemzetiségi önkormányzat a szekszárdi németségért Klézli János díját is két személynek ítélték oda. A kitüntetettek nevében Dicső Zsolt mondott beszédet. Bár nagyon különbözőek vagyunk mi kitüntetettek, az azonban közös bennünk, hogy szeretjük Szekszárdot, és Szekszárd is szeret minket. Olyannyira szeret, hogy kitüntető címeket adományozott nekünk. Természetesen egyikünk sem azért teszi, amit tesz, hogy díjakat kapjon érte, de díjazottnak lenni nagyszerű, felemelő és megható érzés. A jövőben is minden esztendőben hasonlóképpen rendezik majd meg a város napját. Az augusztus 29-ihez legközelebbi hétvégén nyárzáró őszköszöntő rendezvényekkel kiegészítve. Elsősegély tanfolyamot szervezett pedagógusoknak a Bonyhádi Sportcentrum, a várossal és a mentőszolgálattal karöltve. Az esemény apropóját egy sajnálatos nyár elejé baleset adta, melyben a helyszínen egy civil azonnali beavatkozásra mentett életet. Júliusban történt a most látható súlyos közúti baleset, amiben két autó lesodródott a hatos útról Paks térségében. A balesetben egy ember olyan súlyos sérüléseket szenvedett, hogy életét vesztette. Júniusban egy bonyhádi pedagógus azonnali beavatkozása mentő kiérkezéséig és az újraélesztés megkezdése mentette meg ugyancsak közúti balesetben megsérült férfi életét. A lélek jelenlét nem elég, tudni kell, mit miért tehetünk, és hogyan avatkozhatunk közbe hasonló helyzetekben. A júniusi esetből kiindulva szervezett pedagógusoknak Bonyhádon a Városi Sportcentrum első segélynyújtó tanfolyamot, mondja Köllő Roland vezető. Nagyon fontos az, hogy a pedagógus tudja azt, hogy mit kell csináljon, és de még fontosabb az, hogy el tudjon kezdeni dolgozni a sérülten. És ennek érdekében elkezdtünk gondolkodni azon, hogy a Bonyhádi Sportcentrum mit tehet ennek érdekében. Fölvettük a kapcsolatot az OMS-szel,
az OMS-nek a Bonyhádi szervezetével, illetve a Bonyhád védőnőkkel. A szerdai elsősegély tanfolyamra az összes bonyhádi oktatási intézményből érkeztek pedagógusok. A képzésen az alapszintű elsősegély nyújtásra helyezték a szakemberek a hangsúlyt. A sebkötözés, stabil oldalfektetés, eszköz nélküli légútbiztosítás, illetve törések, zúzódások ellátását bemutatni. A pedagógusok nagy részének nem új dolgok ezek. Ferenc Imre testnevelő tanárként és magánemberként is fontosnak tartja, hogy felkészülten és azonnal tudjon cselekedni adott helyzetben. A pályafutásom alatt többször előfordult, hogy volt lehetőség tanfolyamra menni, én olyankor mindig elmentem, mert én ezt nagyon fontosnak tartom. Önkéntes jelentkezéssel volt most is, de szerintem, ahogy látni, elég sokan, tehát szinte minden pedagógus itt van, mert mindenki fontosnak érzi. Tolna megyében több mint 300 közúti közlekedési baleset volt 2017-ben. Az idei évben eddig valamivel kevesebb hasonló tragédia történt a megyében az előző év azonos időszakához képest. Ha szeptember eleje, akkor bátaszéki bornapok. Idén is megrendezik az egyre több embert vonzó rendezvényt, ahol a születi felvonulás és a Géza koronázási ceremónia mellett helyet kapnak a pop-rock zenei műfajok és a gasztronómia is. Idén 10 neves borház kínálja a szekszerdi és a bátaszéki borokat, széleskörű összefogással valósul meg az idei bornapok szeptember 7-e és 9-e között. A helyi vállalkozók 4 millió forinttal járultak hozzá a rendezvény létrejöttéhez. Deák Bill Gyula koncert volt az egyik fő attrakció a tavalyi bátaszéki bornapokon. A Hooligans koncert volt a másik, amire több ezren voltak kíváncsiak. A bátaszéki rendezvény azonban több neves zenekarok fellépésénél. Semmisítsd meg, síveidet oltalmazd és védelmezd. A romkertben minden évben borsózik az ember háta, amikor megelevenednek az 1300-as évek. Ekkor a 30 korhű ruhába öltözött ember előadja a Géza koronázási ceremóniát. A bátaszéki bornapokon tehát ötvöződik a múlt a jelennel, a klasszikus értékek a modern értékekkel. A város marketingéért felelős csapat ugyanis a hagyományok megőrzése mellett nagy hangsúlyt fektet fiatalos, lendületes, sokszínű program összeállítására. Idén elhozzák a városba a legfrissebb zenei tehetségeket és a nagy popsztárokat is, a rockzenekarokról nem is beszélve. A spektrum is széles, amit igyekszünk kínálni, tehát a legkisebbektől az idősebb generációig próbáljuk átfogni, és megkínálni őket olyan lehetőségekkel, amelyekben megtalálják a számításukat. Igen, egyébként jó leső érzés, hogy egyre többen mondják azt, hogy ennek a fesztiválnak is nívója és neve van, és talán látszik ez nem csak az érdeklődők számából, hanem országos médiumok is megkeresnek bennünket. Széles körű összefogással valósul meg a rendezvény, ami eleve jellemző a városra, mondja Bozsolik Róbert, a város polgármestere. 30 fölött volt azoknak a támogatóknak a száma, akik hozzájárulnak a rendezvény megszervezéséhez és sikeréhez. Természetesen azért a legnagyobb szponzor továbbiakban is Bátaszék város önkormányzata, aki a költségvetésében biztosít fedezetet, hogy egy jó színvonalú és sikeres fesztivált tudjunk majd megrendezni egy hét múlva. 10 pincészet borait lehet majd kóstolni a standoknál, és 22 fellépő garantálja majd az önfelett kikapcsolódást. Idén a leginkább várt fellépő a Lord, az Ergo és a Vastag Tamás lesz. Labdajátékban olyan sikert értek el a tornamőzsi utánpótlás korcsoportú futszáros lányok Olaszországban, amivel öregbítették a magyar női foci hírnevét. A jó néhány 13 és 15 éves korú játékost is felvonultató Tolnamös U17-ben szereplő csapata többek között finn és olasz csapatokat is legyőzve veretlenül jutott el a Montesilvánóban sorra kerülő sok csapatos torna döntőjébe. Ott egy góllal 2-1-re vesztettek a lányok ellen az olasz csapat ellen, amelyet egyébként korábban a torna során legyőztek. Az ezüst érem azért is szépen csillog az ifjúsági NB1-es bemutatkozásra készülő Tolnamözsi futballklubnál, mert a mezőny legfiatalabb csapataként értékel ezt a sikert. A 13 éves Vámosi Georgina is komoly szerepet kapott a csapatban. Az olaszok elleni meccsünk volt a legjobb, mert hát azon játszottunk igazából a legjobban, holott ugye a döntőbe tőlük kikaptunk.
Hát 13 évesen azért nehezebb játszani, mert a fizikai erő az sokat számít, és abban gyengébbek voltunk. Somogy és Baranya megyék híreivel folytatjuk a híradót. Nem önti majd el a várost a hegyről lezúduló eső, korszerűsítik a pécsi csapadék elvezetést. Feltárás, megtalálták a Mohácsi csata első keresztény emlékhelyét. Élményekkel a gyógyulásért, beteg gyermekek és családjaik pihenhettek a Balatonnál. Megszokott kép Pécsen ma már, hogy a nagyobb esőzések elárasztják a város mélyebben fekvő pontjait, vagy villám árvizeket okoz a meccsekről lezúduló nagy mennyiségű csapadék. Ez szüntetheti meg az a korszerűsítési munka, amely 3/4 milliárdból újítja meg az elvezető rendszert. Idén júniusban egy felhőszakadáskor készült ez a mobilos felvétel. Jól látszik, hogy folyóvá változtatta a lezúduló víz a pécsi Petőfi utcát. Még egy szemetes konténert is elsodort az áradás, olyan mennyiségben ömlött le a Mecsek oldalról a víz. Középső városrész, tehát durván az Uránvárostól a belváros keleti végéig terjedő szakasznak 6, illetve 7 főgyűjtője van, amelyek észak-déli irányba egymással párhuzamosan levezetik a város területére, illetve a hegyoldali részekre érkező csapadékvizet. Ez az a elvezető rendszer, amelyet meg kell újítani ahhoz, hogy a hegyről lezúduló víz ne öntsön el utcákat, városrészeket Pécsen. Erre pénzt is kap az önkormányzat, így elkezdheti kiírni a közbeszerzéseket. A Veresende utcától az Ipar utcáig nyugat-kelet irányba egy nagy csapadékvíz elvezető rendszer korszerűsítés, illetve bővítés fog megkezdődni. Ennek a lényege, hogy a városban meglevő észak-déli főgyűjtők közötti teherelosztás egyenletesebb legyen, illetve a város mély vonalába jelentkező nagyobb nyári zivatarok vagy villámárvizek után bekövetkező elöntéseknek a veszélye az csökkenjen, megszűnjön. Ezek a munkálatok mintegy 750 millió forintba kerülnek. A lámpás és a messzes patak, valamint a magyarőrögi vízfolyást is rendbe hozzák, így a vízépítési munkálatok mértéke nettó 1,2 milliárd forint lesz. A beruházásokat jövőre kezdik, legkésőbb 2020-ra várható a befejezés. A Nemzetgazdasági Minisztérium pályázatán nyert pénzt a pécsi önkormányzat a csapadékvíz elvezetés korszerűsítésére. Pécsi és budapesti kutatók azonosították a Mohácsi csata első keresztény emlékhelyének helyét. Az épületet 1687-től kápolnának használták, derült ki egy friss feltárás során. A kutatók célja az, hogy a Dunamenti mocsárvilágban és a Mohácsi síkságon a török és magyar táborok elhelyezkedését, az ütközet helyét és a csata tömegsírjait is megtalálják. Bozótos mocsaras csapás vezet az emlékmű most beazonosított helyére. Itt a 16. században egy hadiút volt, mondja a kutatás vezetője. A csatában elesett oszmán harcosoknak itt vannak ők eltemetve, itt vannak a maradványaik, és tulajdonképpen részben Szulejmán jelenlétére emlékeztetett ez a pavilon, részben pedig egyfajta ilyen katonai temetőnek volt az éke. Tehát ők így gondoltak rá. Vagyis az építményt a törökök emelték, győzelmi emlékmű volt. Az oszmán seregek kiűzésekor viszont az itt táborozó keresztény katonák kápolnává alakították át, amely így a csata legelső keresztény emlékhelyévé vált. Ahogyan az oszmánok szakrális módon elfoglalják, mert dzsámikat emelnek, mert például ezt az emlékhelyet emelik, ami az iszlám kiterjesztését szimbolizálja, ugyanígy a kereszténység, amikor visszafoglalja ezt a területet, akkor megtörténik ez a bizonyos átfordítás, tehát keresztény szakrális helyé válik. Az emlékmű azonosítása egy idén indult feltárás első fontos eredménye. A szigetvári Szulejmán sírkomplexum megtalálói Pap Norbert és Fodor Pál kutatók a Magyar Tudományos Akadémia 120 millió forintos támogatásával keresik az 1526-os Mohácsi csata helyszíneit.
30 család egy héten át nyaral a Balatonnál a Ments Életet Alapítvány jóvoltából. A beteg gyermekek és szüleik kedden luxus autókkal fedezhették fel Siófokot. A sofőr pedig Rasovszky Kristóf, kétszeres Európa-bajnok hosszú távú úszó volt. A civil szervezet célja, hogy pihenést és kikapcsolódást nyújtson a családoknak. Csodájára jártak a gyerekek és szüleik a különleges autóknak Siófokon. Az egyik nagy hazai autóimportőr cég jóvoltából 3 különleges járműben utazhattak a súlyos betegségből gyógyuló gyermekek és családtagjaik a Ments Életet Alapítvány egyhetes nyaralásán. Nagyon ügyi vagy, jó, bekötünk. Legtöbben ebbe a sárga versenyautóba ültek be, de még másik két luxus autó is fuvarozta a családokat Siófokon. A sárga az jól nézett ki, csak ott a csávó nem nyomta nagyon. A szürke tetszett eddig a legjobban. Nem csak a gyerekek, hanem a felnőttek is élvezték az autózást Siófok utcáin. Nagyon-nagyon jó volt. Ő is nagyon élvezte. Annak ellenére ő hangok egyébként zavarják őt. Ezt most valahogy nagyon élvezte, úgyhogy jó volt. Rasovszky Kristóf, kétszeres Európa-bajnok úszó ezúttal nem a vízbe szállt, hanem a gyerekek kedvéért a volán mögé ült. Remélem, hogy a küzdőszellem és az, hogy sose adják fel abban, remélem, hogy tudok azért példát mutatni. Nyilván azért az ő dolguk sokkal nehezebb, úgyhogy igazából én is fölnézhetek rájuk, amit ők minden nap átmennek és amivel megküzdenek. Úgyhogy mindezért igazán boldog vagyok, hogy itt tudok lenni, és egy kicsit örömet tudok nekik szerezni esetleg azzal, hogy itt mehetünk egy pár kört közösen az autókkal. A Ments Életet Alapítvány célja, hogy az egyhetes nyaralás alatt elfeledtesse a családokkal a betegséget. 70 gyermeket és családjaikat látjuk vendégül ezen a héten Siófokon, négy csillagos szállodában. A célunk ezzel az, hogy a betegségben szenvedő gyermekeket élményhez juttassuk, hiszen meg vagyunk arról győződve, hogy ezek az élmények komoly muníciót adhatnak számukra a gyógyulás során. Nem csak a beteg gyerekek, hanem családtagjaik is élményekhez jutnak a programokon. Itt nem csak azok a gyermekek vesznek részt ezen a nyaraláson, akik betegek voltak, hanem a testvéreik is és a szüleik is. Ez nagyon fontos megemlíteni, mert a testvéreknek a helyzete is nagyon-nagyon nehéz ezek alatt a nyomasztó kórházi évek alatt adott esetben. Tudni kell, hogy ezek a gyermekek nem egy-két hetet vannak a kórházban, hanem nagyon sokat. A mostani egyhetes programon 150-en vesznek részt beteg gyermekek, testvéreik, szüleik, akik a Ments Életet Alapítvány jóvoltából vasárnapig nyaralhatnak Siófokon. Megérkeztek a légiósok is a PVSK Veolia NB1-es férfi kosárlabda csapatához. A csapatkapitány Veiko Budimir mellé két amerikai játékos, a 24 éves Justin Alston és a 23 éves Cameron Taylor erősíti a pécsieket, de a klub korábbi játékosa, a szerb Andrija Ciric is megkezdte a felkészülést. Mint ahogy arról már beszámoltunk, teljes a PVSK Veolia kerete a 2018-19-es szezonra. A magyar játékosok augusztus 13-án kezdték meg a munkát. Horthy Bálint egyelőre csak egy hetet edzett Pécset, mert már a válogatottal készül. A négy légiós is megérkezett. A 24 éves Justin Alstonra 4-es-5-ös poszton számít Csirke Ferenc vezetőedző. Washington a szülővárosom. Játékstílusomra jellemző, hogy sokat futok a pályán, szeretnék jó passzokat kapni és adni, sok kosarat dobni, jól védekezni és sok meccset megnyerni. Cameron Taylor 23 éves, 2-es poszton bevethető amerikai kosaras. Washingtonból származom, azért választottam ezt a csapatot, mert ez volt a legjobb lehetőség számomra. Az edző nagyon szerette volna, hogy jöjjek, egyeznek az elképzeléseink, sikeres szezont szeretnénk mindketten, így könnyű döntés volt. Andrija Ciric már játszott a PVSK-nál még 2011-12-ben. Néhány szezonnyi külföldi kitérőt leszámítva egy évtizede szerepel a magyar élvonalban. Mivel a csapat jó helyen zárta a tavalyi szezont, az a célom, hogy ezt a helyet megőrizzük, vagy előrébb lépjünk. Ez az én feladatom, tudom, hogy az edzőnk Csirke Ferenc ezt várja tőlem, megteszünk mindent tőlünk telhetőt, hogy előrébb végezzünk. A szakvezetés próbált olyan csapatot összerakni, amellyel ugyanúgy lehet esélyük a rájátszásra, mint eddig. A PVSK Veolia megcélozta a felsőházat, de ez nem lesz könnyű, hiszen 7-8 együttes nagyjából ugyanolyan erős lesz, mint a pécsi. És végül nézzük a legfontosabb híreket még egyszer röviden. 200 állat égett el Bátaszéken, villámcsapás okozhatta a tragédiát. Fejlesztés, végéhez közeledik az évtized árvízvédelmi beruházása.
Városnapja, idén is átadták Szekszárd kitüntető címeit. Sokszínűség és hagyományőrzés, idén is megrendezik a bátaszéki bornapokat szeptember elején. Csütörtökön is napos idő lesz, késő délután egy mérsékelt hidegfront éri el az északnyugati határvidéket, de az előrejelzés szerint marad a derült ég. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb csütörtök este jelentkezünk, addig is keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami mások figyelmét is felkeltheti, akkor készítsenek fotót vagy videót, és küldjék el a képernyőn látható elérhetőségek valamelyikére. Viszontlátásra!